Sziasztok! Megérkeztem Tokióba, a Share-házba. Nem volt annyira bonyolult különben. A reptérről busszal jöttem, aztán a buszon megkérdeztem, hogy kell idejönni, és azt ajánlotta a buszsofőr, hogy taxival jöjjek, mert gyalog kicsit messze lett volna, meg nehéz így két bőröndel. Úgyhogy nagyon fáradt vagyok. A ház nem olyan rossz, de nem találtam senkit a házban, nem tudom, hogy a szobájukban vannak-e, de senki nem volt se a konyhában, se a folyosón, úgyhogy nem tudom, hogy egyáltalán van-e itt valaki rajtam kívül, vagy lehet, hogy mindenki elutazott, vagy buliznak. De megmutatom gyorsan a szobát, nem olyan rossz különben. Szerintem nagyobb, mint az a szoba, ahol Londonban voltam.